Sziasztok, én Assassin's vagyok, és itt van velünk Skyfall. Sziasztok! Kezdjünk is neki. Amit láthatjátok, ez a Terraria. Amúgy igen. Bocsánat, hogyha egy kicsikét laggolok. Szerintem ide, ahol van itt ez a kis lead, ide meg is építhessük a házat. Jaja, Legalábbis elkezdem, csak még vágok egy kis fa. jó van. És ez tulajdonképpen egy ilyen Minecraft, vagy Terraria, bocsánat. Terraria sorozat lesz. Úgy ki is bányáztam az összeset. Hé, itt hagytál egy kis koppert. Hát, az nem izgat. Bár a kezdésnek az a legjobb. Koppers, majd utólag jön vas. Hát meg a lead a kezdésnek. Lead. Hát a lead az már a vasnál is jobb, úgyhogy az a harmadik. Ouch, segíts. Akkor van a tungsten, van még a platinum is, Megoldottam. és akkor van az arany, és így felfelé még sok más. Igen. Majd, hogyha velünk tartatok idővel, még meg is tudhatjátok. Hát, igen. De először is, most csak az alapok. Hát, az alapok, az hogy is működik? Hát, először is, amíg átáll az első nap, addig jó bányászni. Szóval nem bányászni, hanem vágni egy kis fát, majd építeni egy házat, ahol meg tudjuk védeni magunkat. Mert este jönnek a zombik, és azok hát erősek. Még így kezdő szinthez erősek, ezért kell a védelem. Igen. És majd a házépítés után jöhet a kis bányászat, lassan keresni az érceket, majd kraftolás, majd azt idővel meglássátok milyen a kraftolás. Hát hasonlít a Minecrafthoz, viszont itt lényegében könnyebb. Hát azért nem annyira, de azért könnyebb, igen. Én már jöttem bányászni. Megtámadtak a slime-ok, úgyhogy én gyorsan futok vissza. Azt hiszem már annyi fát szereztem, hogy az elég. És már ahogy veszem észre, kezd a nap a végéhez járni. Úgyhogy... Nem látok semmit. Hát mert hol vagy? Itt vagyok a bányába. És nincsen igen, se fákjám, se semmi. Segíts. Azt itt veszed vissza. Az építés Várjál, már FPS lag. megkezd. De nem tudok, mert víz van. Fú, akkor fulladj meg és akkor könnyebben feljössz. Kösz. Most már. Unhappy. Ez milyen? Így. Na emberek, amit látjátok, ez a kard, ez nekem nem fog kelleni. Ezt már el is dobom. Hát, ez már alapból rossz, ez nem ér semmit. Hát úgy van. Igen, úgy rossz, hogy semmi nem volt rajta pluszba, csak mínuszba. Hát nekem volt plusz 8 speed, de amúgy is ez a leggyengébb ezzel. Nincs mit kezdeni. Jobb a csákány, vagy persze. És emberek, itt az első megfullladásos halál. Amúgy
Itt, hogyha építetek a fával, segítségként adom, egyből, ha elkezditek persze, hogyha megtetszik, akkor Aki nem tudná, van egy jobb hiba klikkel... benne, Mondjad. van egy hiba benne, hát nem a boltával vágott ki a felépített falat a fából persze, hanem a csákánnyal. Nem tudom, ez a kitalálók szerint miért volt így jó, de hogyha már így van, így nem megszokni. Viszont Igen, de viszont itt van, hogyha rájobb klikkeltek erre a kis emberkére, ami most természetünkben Joe-nak hívnak, és hogyha ide behelyeztek a Rope Coil mellé egy kis fát, akkor kirakja, hogy miket tudtok abból csinálni. így van, De ez egy csak ilyen csinálni. kisebb. Igen, de viszont nem tudjátok egyből megcsinálni. Csak hogyha kiveszitek és odarakjátok valahova. És amúgy eszképpel lehet megnyitni az inventorit. Hát most én egy kis fákját fogok csinálni. Mert Úgyhogy szükség van ha rá. egy-két szót tudsz angolul is, akkor is élvezetes a játék, mert hát nem olyan, mint a Minecraft, hogy sok parancsot kell használni, hanem itt csak craftolsz, bányászol, Igen, fát épít. mert itt annyi, hogy nincsen kreatív mód se, szóval így nem, Survival, így Hát nincsenek csak- ezek a csak survival van. Szóval itt nincsen az, hogy először megnézed, hogy milyen cuccok vannak benne, mert van benne kreatív, nem, ebben nincsen kreatív, és így magatoknak kell lekraftolni, nem tudjátok megnézni, hogy milyen cuccok vannak benne, de viszont így is elég élvezetes a játék, én ajánlom mindenkinek, mert ez tényleg olyan, hogy ez jó játék. Viszont az, Későbbiekben, hogy, mondjad. viszont az, hogy nincs kreatív, hát van, csak hát az itt úgy számít, hogy hack. Mi ha itt hackelsz, így úgy jön ki. Mert van egy olyan mód, hogy letöltöd és berakod, és akkor átvált kreatívba, mert az elején, ahogy én kezdtem a terráriázást, én néztem videókat róla, és így láttam, hogy sokan úgy kezdték el, hogy berakták és megnézték így, hogy milyenek a modulok, milyenek a fegyverek, bányászati módok, csákányok, stb. Benne. Hát igen, de viszont, hogyha megnézitek, mi nem hackeltünk benne se ilyen kreatív hackeket, se semmi, és mégis tudjuk, hogy mi hogy van benne. Nem, Hát annyira, igen, nem annyira nagyon tudjuk, de azért tudjuk, hogy miről van szó, mert mondjuk a koppert nem nehéz megkülönböztetni a vastól, meg ilyenek, mert a kopper az arról jellegzetes, hogy ilyen sárgás és könnyen észrevehető. Bocs, azt nem kellett volna. fenyegetsz? Szerencsére nem voltam messze a földtől, és így nem sebesültem annyira meg. Á, de a csávókám majd mindjárt megfog. Ez a Joe bácsi. Nem lesz semmi baja. Hát főleg mivel kiszökni nem fog tudni. Picit várj ezzel a kibányászással. Hát mire én visszafele odaérek addigra, szerintem te is megcsinálod. Idővel én úgy tanultam meg az ilyen craftolási módokat, amit nem ismertem, hogy például van egy ilyen, mint a Wikipédia, ennek is, az a neve Recipes. És ottan leírja, hogy miben mit tudsz craftolni, melyik hogy kerül be a mapra, például majd meglátjátok, van egy pokol, az a nevezete, pokol. És ott meg kell ölni egy nagy bazi szörnyet, amelyik hát akkora, hogy a képernyő teljesen ellepi, és Igen, még és csak még, felírja. és még a földi szinten is itt van itt fent is lehet látni. Akkora, de viszont eléggé nehéz megölni kezdőként, de nekünk sikerülni Hát fog.
kezdőként így, ahogy például Gold or silver account Visszatértünk. required to send voice. adott kis probléma. Hát igen. Nem, majd ezt Sok mindenből nem maradtatok ki, mivel nem csináltunk semmit, csak annyit, hogy beleestünk a vízbe, és innen próbálunk kiszabadulni. hát igen, valahogy már feltornáztuk ide magunkat. Úgyhogy te világítsál, mert én építek felfele. Minek világít, csak ha már raktam le. Akkor úgy. Fel tudsz szökni? Nem? Akkor egy kicsit lejjebb vágom. Most azaz. Fú, hát innen még lényegében kimászunk, Hoppá, hoppá, addig még hoppá, hoppá. Itt egy bánya. darab kell. Itt egy bánya. Akkor most megyünk bányászni. Amint lássátok, a kontrollt, hogyha megnyomjátok, akkor ilyen kis sárga négyzet így bejön, és akkor könnyebb lesz bányászni. De viszont én csak akkor szoktam használni, amikor lefele mászkálunk. Itt a csávócskánk beesett, úgyhogy lényegében És találtunk egy ilyen chestet, ami jó. amiben mit találta? Hát találtam egy ilyen throwing knife, shuriken, poti, boulder potion, az nem kell, az a haza teleportálós, meg a silver coin. Ennyi. Azt a másikat megvett ki, te azt vigyük haza. Hát én most nem megyünk sehova. Hát de mondom, haza visszük. Nem most, majd. Ja. Kicsit torcs ki. Az nekem nem jött valami jó. Fú, akkor kitulálját neki. Csuhaj, bakker. Nem igaz. Na nem baj. Akkor... És emberek! Találtunk Kraftolok. még egy chestet. Amihez próbálunk eljutni. Mert azért egy arany chest azért nem semmi. Vannak attól jobbak is, de azért kezdőknek eléggé jól jön. az jó. Így van. Ez az. Mi azt illeti... Találtam silvert, bombát, az nem kell, shurikent, Ami azt illeti... potit, Mindjárt. Én is itt vagyok. torcsot. Több Lényegében, hogy megint lássa. De valami jó, hogy nem estem le. Hát jó sok mindent hagytál lényegében, meg mondjuk ezeket majd. Lerakjuk. Sikerült számomra is egy kis fákját kraftolnom. De így úgy látom, itt már csak vízbe ugrunk. Úgyhogy itt nem nagyon lesz jó. Ember! Nézzél már bele, ha mi van benne. Az, amit kidobtam, az. Ja? Véletlen leraktam, és megölt a medúza. Hát És az emberek, szuper. amint láttatok, már kétszer úsztam meg egy csapdát. És Én, találtunk, amit lássátok, találtunk topászt, Már ami itt két ugyanúgy szartam. színező anyagnak számít a játékba. így van. Na de én lényegében most a felszínt egy kicsit felfedezem, addig te bányasszal. Rendben. De ha bár jobb lenne én is menjek, már sötétedik. Amúgy jobb lenne, hogyha nem húznánk túl a videót is. Menjünk? Lényegében, hát nekem mennem kellene. Viszont Jó, majd jön a második rész is. Rendben. Akkor, sziasztok! Én Assassin Sziasztok. voltam. Én meg Skyfall. Sziasztok! Sziasztok!